rendőrség az elmúlt években komoly kormányzati támogatást kapott. Ennek ellenére mindig szükség van olyan segítségre, amely a hivatalos rendszeren kívülről érkezik. Ilyen többek között az a civil autó, amely nem rendőrségi matricákkal fölszerelve fogja majd végezni a kerületi munkáját, amely kivált egy korábban az önkormányzat, illetve az önkormányzat közbiztonsági alapítványa által adományozott autót. Ez az autó már több mint 15 éves. Már több volt vele a baj, mint a futam, és ezért döntöttünk úgy kapitány úrral, hogy ennek a lecserélése indokoltá vált, és most nagyon bízunk abban, hogy a rendőr kollégák ezt a gépjárművet eredménnyel, sikerrel fogják tudni használni mindennapi munkájuk során. A gépjármű átadással kapcsolatban én szeretném megköszönni polgármester úrnak az együttműködés és a támogatást, melynek a legújabb megnyilvánulása mögöttem látható leendő szolgálati gépjármű, de azt tudni kell, hogy ez a háttér, melyet a első kerületi rendőrkapitányság részére az önkormányzat ad, hosszú-hosszú évekre visszamenőleg érezhető, tapasztalható. Ez is hozzájárul ahhoz, hogy a rendőrség ebben a kerületben ilyen hatékonyan tudja végezni a munkáját, és mint ahogy eddig is, ezen túl is mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy ahogy a polgármester is megfogalmazta, legalább ilyen és nagyon jó minőségű közbiztonságot tudjunk produkálni ebben a kerületben. Természetesen mindig hozzá kell tennem, hogy nem csak egyedül, hanem együttműködőinkkel, a közterületfelügyelettel, a polgárőrséggel és természetesen az önkormányzattal.